történt, hogy Augustus császár rendeltet bocsájtott ki, hogy számlálják össze az egész földkerekséget. József is felment Galilea a Názáret nevű városából, Júdeába, Dávid városába, mert Dávid házából és nemzetségéből származott. Hogy feljegyeztesse magát feleségével együtt Máriával, aki épp áldott állapotban volt. Mária, induljunk Júdeába, Dávid városába, hogy feljegyeztessék magunkat. József, hamarosan világra hozom gyermekem, de veled tartok Júdeába, hogy együtt jegyezzenek fel minket. Ott tartózkodásuk alatt elérkezett a szülés ideje. Mária megszült elszülött fiát, újjába takarta, s jászolba fektette, mert nem kaptak helyet a szálláson. Kinn a szabadban pásztorok tanyáztak, s ének idején őrizték nyájukat. Már két hete vagy három, öreg apánkat várunk. Nézd csak, ott jön, jól látod? Fülés már a szuppantós jó estét. Na öcsém, van-e hibám vagy károm? Anyáját én vezetem, nincs ott semmi veszedelem. Hány az óra, öreg? Három fernáj zöldre, megvédjünk a földre. Az öregnek kicsi kell, alig viszik, bukik fel. Juhászaim, pajtásaim, elvaluktatok. Ennél a nagy nyájrál egyedül hagytatok. Mind úgy alszik, mint az összeesett dura. Ilyen hideg éjjel talán nem is csura. Milyen szép ma Betlehem, fényességet lát szemem. Egy szép csillag, amint száll, hozzant pajtánál megáll. Mennyből az angya, eljött hozzátok, pásztorok, pásztorok, hogy Betlehembe sietve menvén, lássátok, lássátok. Glória! Elnye pajtás, angyal szóltam? Persze, hogyne, a korbász kukorékkal a kémint. Glória! Hallod-e pajtás? Azt mondja Gomolya. Gomolya? Ó, ha kettő, három teliszkánkba gurulna. Glória, glória! Az áruját, ébredjetek, ébredjetek! Ki vagy te? Égből küldött engem az Isten, hogy örömhírt hirdessen, hiszen ma megszületett, megjövendöltetett. Mi dolog ez? Mit jelent ez? Új örömet mondunk nektek, kikit jelen vagytok, megszületett Betlehemben, a ti megváltótok, rossz istálóban, szalmában, jászolban fekszik a messiás ebben a nagy fagyban. Kelj fel, öreg, mindenáll, bármilyen a messiás! Úr a fény, a vakatéra, éjjelben gyúgyók, a vakszek okosak! Mit kúrjongattok itt öreg apátok feje fölött? Miért nem hagyjátok már aludni? Csapapát a nagyapátok példa alá. Felbírnék az öreg állni a maga erejéből is. Ne féljen, kendőrek, velünk van az Isten. Nem is félek, csak a szívem nagyon remeg. Jöjjön, öreg, Betlehembe. Hová, hová, Debrecenbe? Nem, öreg, Betlehembe, a kisé is imádásnál. Elég már, mit vigyünk a Jézuskának ajándékul? Egy bárányt, egy sajt. Ilyen szegény pásztoroktól elég lészen. Talán még egy aranynál is többet tészen. Miután az angyalok visszatértek a mennybe, a pásztorok így bíztatták egymást. Menjünk hát Betlehembe, hogy lássuk, amit az Úr fiúr adott nekünk. Gyorsan útra keltek, s meglátták Máriát, Józsefet és a jászolban fekvő kisdedet. Pásztorok, kerjünk fel, hamar induljunk el, Betlehem városába, rögyös és a rócskába, siessünk! Ne késünk, hogy még az ötél odaérhessünk, mi úrunknak tiszteletet terhessünk. Bárányfő jó társa, menj be te elsőnek, amint lehet tisztelt, félfajtással köszöntsed, kéjáldás nyelvünkra, malasztott munkra, kis Jézusra. Rossz a Jézus kis csizmája, sír a közben, rázik, fázik, megveszi az Isten hideget. Hogyha volna kis csizmám Jézuskának, odaadnám, bárányfűres törmönképpel jól betakarnám. Akkor hozzám hajolna, talán meg is csókolna, boldogabb a széles földön, senki sem volna. Péter, mi az a fényes? Gyertj a világ öreg! Hát az a gyapjas? Kis bárány öreg! Hát az a nagyfűrű? Krisztó már öreg! Hát a kis Jézuska hol fekszik? Ott fekszik a jászolban, nézzem bele jól! Vedd le pásztor a bundát, szakad be Jézuskát, de nincs neki bundáskája, házi-fázi lábacskája. Édes kis Jézuskám, itt a parócsi, szeretettel a rohajannék kurkokot pásztor szülök. Én az éjszakát majd nélküle is tűröm. Édes kis Jézuskám, egy kis bárányt hoztam a zalomból, szépnek leinkább vesztettem.
Én is neked adnám, gyerek kis sajtocskám, de az út hosszú, lukas a talisznyám, talán elvesztettem, esetleg megettem, ígéltem, vízzel felejtettem. Mit adj neki, ne törpejed, fejrak eskét hozzá, tejet! Köszönöm, pásztorok, köszönöm ti nektek, s kívánom, amennyben örvend összesetek, amennyben mindnyájan jutalmat nehetek, s ott örökké tartó örömben éljetek. Köszönjük, fiaim, szép ajándékotok, Isten jutalmazza minden fáradtat. Adja meg orcáját örökké ránk. Adjon Isten füvet fát, teli picét kamarát, sok örömet e házba, boldogságot hazánkba. Kellemes karácsony ünnepeket és boldog új évet kívánunk!